a kalatomat. Nem megyek el. Itt maradok. Örökre. Nagy úr volt, kemény és félelmetes. Mit felelsz majd, vándor lélek, ha az ítélet napján megkérdik tőled, honfitársaid javára használtad-e hatalmadat? Kecske! Üzenet Magyarországról. Mennem kell. Farkasok! A miniszter még nincs itt. Hány óra lehet? 10 óra múlt, anyám. 10-re ígérte. Valami történhetett. Vagy történik. Hamarosan. Mire gondolsz? Valami van a levegőben. Van valami a levegőben, valami, ami reggel szétszed. Tisztelt megyegyűlés! Elbarátaimmal együtt benyújtottunk egy határozati javaslatot. Szégyen gyalázat! Pofádat befogod. Lázadás! Youth rebellion! I have a lot of money, you don't have a lot of money. Yeah, I'm better than you. Yeah, swag YOLO. Yeah, swag, swag, YOLO, YOLO. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good Goldner vagyok, a Bécsi Forradalmi Diákbizottság elnöke. Baradlai kapitány. Még egy Baradlai! Szép nap ez a mai! Tisztúr! Az ön öccse harcos társunk. Richard, kérlek, nézd. Mi az édesöcsém? Tegnap még semmit sem értettél. Ha meg fölcsaptál forradalmárnak? Vessünk véget a cseveinek, mivel közben agyonvernek. Boldog voltam és szomorú. Néztem két fiamat, mindkettő a maga helyén. Ödön a szabadság hírhozója, te pedig a felkelt bécsi nép között. Édesanyám, már hetek óta kikívánkozik belőlem, eddig nem volt alkalom, neked meg kell mondanom. Semmi közöm ahhoz, ami Bécsben történik. Engem is sodor a szél, ennyi az egész. Ebben a városban emberek harcolnak, meghalnak, és én nem tudom megérteni, hogy miért. Idegenek számomra ezek a lelkesedők. Az én kockám el van vetve. Hazatérek. Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams.